Földöllőn találkozott november közepén Magyarország legnagyobb gazdasági vállalkozásainak mintegy 150 pénzügyi vezetője. Részvételükkel zajlott a Szent István Egyetem Gazdaság és Társadalomtudományi Karának pénzügyi és számviteli intézete és a Treasury Club által szervezett konferencia. Nem mindennapi ez a konferencia. Jelen van a Tudományos Akadémia, jelen van egy egyetem, a Szent István Egyetem, a Gazdasági Társadalomtudományi Kara, másrészt pedig hát ugye a vállalatok pénzügyi szakembereit tömörítő a legnagyobb Treasury Egyesület, aki gondozza és ápolja a pénzügyi, gazdasági kapcsolatokat a vállalatvezetőkkel. Ennek a hármasnak a létjogosultságát szerintem az is indokolja, hogy a gazdasági helyzetben mindenki egy előremozdulást vár, valamilyen irányú előremozdulást, tehát természetesen pozitív irányú előremozdulást várnánk, és hát minden olyan újdonságerő dolgot meg szeretnének mind a vállalati szakemberek, mind a makroközgazdászok, akiket hallottunk is ragadni, hogy ez az előremozdulás bekövetkezzen. 15 éve létezik már ez a klub, és annak idején meg kell, hogy mondjam, hogy ez egy majdnem hogy baráti társaság volt. A 90-es évek közepén még igen sok multinacionális cég alkalmazott treasurert, akik hát akkoriban majdnem hogy pályakezdő fiatal emberek voltak, és szinte egy baráti kör jött össze, hogy a problémákat közösen megbeszéljük. Ez olyan jól működik, hogy 15 éve már minden hónapban, hát kivéve nyári hónapokat tartunk egy összejövetelt, ahol vagy a klubnak egy tagja, vagy pedig egy meghívott külső előadó egy érdekes témáról beszél. Hát a konferencia szervezés az körülbelül 4-5 éve kezdődött el, ugyanis szerettünk volna olyanokat is bevonni a munkába, akikhez még eddig nem jutottunk el, és mivel ez az egész klub ez továbbra is egy, hát tulajdonképpen önkéntes munkán alapul, nincsen apparátusunk arra, hogy hírverést csapjunk, ezért úgy gondoltuk, hogy a legegyszerűbb, hogyha megkérünk egy szponzort, aki segít a konferencia anyagi részét megoldani, és szervezünk egy olyan konferenciát, mint ez a mostani is, ahol hát igyekszünk sok érdekes előadót és sok érdekes témát felvetni, és meghívni azokat, akik még nem tagjai a klubnak. Kellemesen érintett, mert szinte egy-két e-mailes üzenetre vagy egy-két telefonra már nagyon pozitívan reagáltak, és azért a konferencián jelenleg több mint 150 vállalatnak a gazdasági igazgatója van jelen, tehát ez óriási szám. Aki ismeri a konferenciákat és járogat konferenciákra, azt tudja, hogy ilyen nagy számban pénzügyi, gazdasági szakemberek nem szoktak annyira összejönni. Tehát ez, hogy így az egyetem és a Treasury Club mindezt együttesen menedzselte, úgy gondolom, hogy ebben is egyedülálló, hogy ilyen nagy létszámba létre tudtunk jönni. Az összlétszám különben 235 fő. First of all, I'd like to say I'm really honored to be here, honored to be invited by the Treasury Club and also by the university. I'd like to say that within BNP Paribas we have decided to organize what we call the BNP Paribas Academy, which is a series of conferences dedicated to CFOs, so Chief Financial Officers, to financial directors, to treasurers, group treasurers. And as I say, you know, we decided to go for our first event together jointly with the Treasury Club and with the Szent István University. A banknak a szerepe több dologban fogalmazható meg. Az egyik talán az, hogy ő volt a főszponzora a konferenciának, de miért is volt ő főszponzor? Azért volt főszponzor, mert azokkal a gondolatokkal, amit én az előbb említettem, a bank igazgatója, a bankvezetői beosztású menedzseré maximálisan egyetértenek, és próbálják pont ezt a hidat, ami a gyakorlat és a elméleti szakemberek közé minél több ilyen kis hidat kell építeni, hogy minél szinergikusabb kapcsolat jöjjön létre, és minél rendszeresebb legyen ez a kapcsolat, hogy ez megvalósuljon. És ezért is említette a Paribának a vezérigazgatója, a Paron úr, hogy indít egy ilyen akadémiai sorozatot, ami pont ezekkel a beilleszkedés, a munkaerőpiacra történő beilleszkedés, akiknek már van diplomájuk, minél harmonikusabban, minél jobban tudják felvenni azokat a vállalati igényeket, amelyen gyorsan be tudnak illeszkedni és hely tudnak állni a munkahelyeken. A klubban szerencsére vannak olyan tagok, és szép számban, akik
akik hát nosztalgiával gondolnak vissza a saját egyetemi éveikre, és van bennük egy ilyen egészséges exhibicionizmus, hogy szeretnék is azt a tudást, amit ők összeszedtek, átadni a jövő generációjának. Úgyhogy ezért már többször felvettünk kapcsolatot különböző intézményekkel, egyetemekkel, és hát most szerencsére Zéman úrral megtaláltuk egymást, és így nagyon jól kiegészítettük a szervezésben az egyetem és a klub egymást, és úgy érezzük, hogy egy elég jó kis konferenciát sikerült összehozni. So if I may now explain why we consider it as extremely critical for us and important to sponsor and participate into this investment discussion in Hungary. First of all, I believe this is part of our responsibility to deliver the best international insights and experience in supporting the Hungarian economy. This is our job here in Hungary. A magyar mezőgazdaságban kétfajta vállalkozó van, az egyik, aki már megtanulta ezeket az új szabályokat, tud mit kezdeni az Európai Unióval és profitál belőle, és van a másik, aki hát várja, hogy majd az állam segít rajta, és hát várhatja, mert az nem tud rajta segíteni. Nincs érkezés minőségre, standardizálásra, értékesítésre, tehát mindarról, aminek révén az élelmiszergazdaság egyébként ugyanúgy, mint az egészségügyi gazdaság a magyar gazdaság kitörési pontja lehetne. And then the objective of BNP Paribas is really through this BNPP Academy to develop and foster some cash management, hedging, financing solutions, access to international investors among major local players. Úgy látom, hogy a magyar felsőoktatásban van egyfajta túlterjeszkedés, tehát túl sok papírt adunk ki, és ezen papírok igen jelentős része nem elég versenyképes. Hát azzal a gondolattal egyetértenék, hogy valószínűleg kevesebb papírt kellene kiadni és jobb minőséget. Hát sajnos ami eddig végbe ment felsőoktatási átszervezés révén, az a közvetlen költségvetési megtakarítások szempontján kívül más nem követett, és azt gondolom, hogy elég sok olyan terület van, ahol ez baj. Hát ilyen nyilván a magam területe, a gazdasági képzés, ahol azért nem csak Nobel-díjasokat kell képezni, hanem elég sok olyan szakembert, kis közepes cégeknek, vidéki önkormányzatoknak van szükség, mert nem megy anélkül a végzettség nélkül. Ugyanez vonatkozik a nemzetközi és európai tanulmányokra és sok más területre is. And I value very much universities as a whole, but you know, they are the ones who are training the people for real life. So this is, you know, how as well BNP Paribas, through this academy, is bridging the gap and also intend to provide other such events all through the year, so in the next few months. And we will make sure that we bring experts, knowledgeable experts, both from the external world and also from the internal world. A pénzügyi ismeretre egyrészt mindig szükség lesz a jövőben is, és ezt a pénzügyi ismeretet mindenképpen szerintem bővíteni kell. Bővíteni kell, már csak arra gondolok, ami szintén megfogalmazódott itt a öngondoskodás keretében, ugye, hogy gondoljon mindenki a megtakarításokra, életének későbbi időszakára. Egyrészt, másrészt pedig legyenek tisztában alapvető fogalmakkal, hogy ne lehessen az, hogy ha egy bankba elhelyez egy betétet, akkor nem tudja, hogy annak milyen kamatozása van, vagy hogy milyen költségeket számít fel a bank. Tehát ezeket az alapvető pénzügyi ismeretekkel igenis a mai gyorsan változó gazdasági környezetben ez nagyon tisztában kell lenni minden egyes polgárnak, aki él és tevékenykedik szerintem. Ezért is van az például, hogy nem véletlen, amikor a szakokat alakítottuk, és a szakok kialakítása még mindig folyik, mert alakítása és különböző paletták és struktúráknak a változtatása még mindig megy, hogy elképzelhetetlen, hogy pénzügyi ismeretek ne legyenek benne, és ez hál' Istennek ez azért egyre sűrűbben és egyre szélesebb körben előfordul. A vállalkozó egyetem nem ismeretlen a gazdag nyugati államokban, de vajon nálunk megvan ennek a létfeltétele? Hát, hogyha nincs más megoldás, akkor muszáj. Az egyszerű válasz az lenne, hogy nagyon nehéz helyzetben vannak a vállalatok, és minden támogatást levágtak, legyen az marketing, vagy szociális, vagy egyéb ilyenek, úgyhogy akkor nyilván az oktatás is osztja ennek sorsát, de ugye
soha nem mondjuk, hogy soha, tehát hogyha egy új rendszer alakul ki, akkor annak be kell indulnia, és bármilyen göröngyös is az az út, hát nyilván valahogy elindul, de nem mondom, hogy könnyű lesz, tehát én az általam ismert vállalatoknál csak azt tudom mondani, hogy igen nagy pénzek fölött rendelkeznek, és még az évi 100 000 forint is, már ugye olyan szigorú megszorítások vannak, hogy az is ilyen minden éves csata. Úgyhogy én csak remélem, hogy az új rendszer az működni fog, és hát mi csak drukkolni tudunk. Nagyon szép Szent-Györgyi Albert idézetet mondott el valaki a konferencia egyik szervezője, ezért mondott docens úr, amelyikben ugye az van, hogy az egyetem feladata, ugye a tudás gyarapítása, mondjuk mai szóval élve a munkapiaci helytállásnak a megalapozása és a független polgárok, a gondolkodó független polgároknak a termelése. Én azt gondolom, hogy ezt, mint annyi mindenben, Szent-Györgyi nagyon lényegre törően fogalmaztam, mert rendkívül nagy gondnak látom, hogy az oktatás sablonossá vált, tömegszerűvé vált, hiányzik a mester-tanítvány viszonya a intézmények jelentős részében, és ezért a hallgatók hogy lehet könnyen kreditpontot szerezni szempontjából választják a tárgyaikat, nem feltétlenül mennek azokhoz az oktatókhoz, akik valami hasznosat tudnának magukba szívni, és a munkapiac kényszere önmagában kevés lesz ahhoz, hogy nem csak jobban kiképzett, hanem, ahogy a Szent-Györgyi megfogalmazta, hogy a független polgárok is legyenek. Ez nekünk feladatunk lenne. Nyilván nagyon sok múlik azon, hogy mennyire futja. Tehát ha nagyon nagyok a létszámok, nagyon szigorúak az előírások, alacsonyak a fizetések, akkor ez az iparszerű tartásnak a hátrányai fognak halmozódni, miután én ezt nálunk sokkal gazdagabb országokban is láttam, tehát Angliában, Amerikában, Németországban. Ezért nem vagyok nagyon meglepve, szomorúnak azért nagyon szomorú vagyok, mert az egyetem egyebek mellett attól egyetem, hogy független önállóan gondolkodó polgárokat bocsát ki.